Sziasztok, legyetek szerencsések! Ezzel a dallal szeretne kedveskedni a Vencel, a drága sógorának, a Romeónak születésnapja alkalmából. És még kívánja ezzel a dallal neki, hogy a drága Iker testvérével, akivel együtt van, számtalan, hosszú, boldog éveket éljenek együtt. Hát fogad Romeó ezt a dalt nagyon-nagyon sok szeretettel, legyetek szerencsések egy életen át. És innen mondja a Vencel: azt az egyet értsétek már meg, hogy olyan, mint a Romeó nem született meg. 20 000-essel telej a zsebe, de nem bír vele senki sem. Azt az egyet értsétek már meg, hogy olyan, mint a Romeó nem született meg. 20 000-essel telej a zsebe, de nem bír vele senki sem. De 20 000-esből bizony Isten sok van, de a Romeóból egy van. 20 000-esből bizony Isten sok van, de a Romeóból egy van. De ha ránéznék a romanótában, senki nem jön, hát a nyomába. De 20 000-esből bizony Isten sok van, de a Romeóból egy van. Azt az egyet értsétek már meg, hogy olyan, mint a Romeó nem született meg. 20 000-essel telej a zsebe, de nem bír vele senki sem. 20 000-esből bizony Isten sok van, de a Romeóból egy van. 20 000-esből bizony Isten sok van, de a Romeóból egy van. Boldog születésnapot!